My dad says I'm not allowed to watch TV. I'll show him. Az adót. Ezekkel a dolgokkal. 34-35-ben kezdtem el önálló tervezést. Megjött a posta! Rakjuk ezeket, és akkor egyszerűen csak széthúzza az ember a szét. Így segítheti szervezetünk természetes védekező képességét. Actimel. Finom. A Peti nevű zsaró meg fogja tréfálni. Ja igen, Steve mondta is. Tudod, miután beszélt? Sokszor csak kívülről tesszük ezt meg. Remélem, hogy nem szenvedett soká. Hey, you're watching TV. No, I'm not. Oh, well, wait, no. Yes, you are watching TV. Go to your room. No. Oh, credits. I like this.